múltkor elmondtam nagyjából azt, amit a muzeológiai szempontból el lehet erről a képtájról, képtestről, műtájról mondani, és most akkor belefognék abba, hogy megpróbálnám esztétikai műalkotásként interpretálni a darabot. Ö, és ez azt jelenti, hogy megpróbálom alkalmazni azt a modellt, amit kidolgoztam a Rembrandt elbeszélő képeinek az interpretációja céljából. Amit én dramatológiának neveztem el, kicsit ilyen mesterséges neologizmussal. Tehát nem narratológiáról beszélünk, hanem dramatológiáról. A különbség a kettő között az, ma múltkor röviden végén pedzegettem, hogy a drámák más típusú ö, esztetikai formák, mint az elbeszélések. A narratológia módszer, képnarratológia egy mai jó bevált, ismert paradigma a művészettörténet írásban, az újabb művészettörténet írásban, illetve az irodalomtudománytól vette át a művészettörténet ezt a fogalmat. Az elbeszélés kutatása, vagy narratológia, amely tehát arról beszél, arról szól, hogy hogyan jelenik meg egy elbeszélés az irodalmi szövegben, illetve hogyan jelenik meg egy elbeszélés a képi kontextusban. És én azt a hipotézist fogalmaztam meg a Rembrandt kutatásaim során, hogy Rembrandt művészetét nem lehet a hagyományos narratológia eszközeivel leírni, vagy pontosabban szóval, amit le lehet ezzel az eszközzel írni, az nem különösebben érdekes. Ami érdekes, az, amiben Rembrandt eredetisége szerintem képalkotó művészként vitathatatlan, és ez az, hogy nem elbeszéléseket jelenít meg, amikor elbeszéléseket jelenít meg, hanem drámákat formál az elbeszélésekből. Múltkor már elkezdtem röviden pedzegetni, mi a különbség elbeszélés és dráma között, és ebben a tekintetben Arisztotelészre megyek vissza. Ez egy idézet a Arisztotelész poétikájából, most a múlt héten sajátos módon 97 éves korában elhunyt remek professzor kollégám Ritó Zsigmondnak a fordításában. A költő dolga nem az, hogy a megtörtént dolgokat mondja, hanem hogy olyan dolgokat, amelyek megtörténhetnek. Vagyis amilyenek a valószínűség és a szükségszerűség szerint lehetségesek. A történetíró és a költő ugyanis nem abban különböznek, hogy versben vagy nem versben beszélnek, hiszen Hérodotosz műveit is versekbe lehetne foglalni, és semmivel sem lenne kevésbé történeti munka, azaz elbeszélő munka versben, vagy mint anélkül. Hanem, hogy az egyik megtörtént dolgokat mond el, a másik pedig olyanokat, amilyenek megtörténhetnek. A tragédia kiváló, teljes bizonyos nagysága rendelkező cselekvésnek beszéddel való utázása, és nem elbeszélés útján, hanem úgy, hogy emberek cselekszenek. Tehát a valószínűség megtörténhetnek, nem egyszerűen megtörténtek, hanem ahogy megtörténhetnének, megtörténhetnek, illetve ez cselekvések útján valósítja meg. Köznapiasabban ezt úgy is meg lehet fogalmazni, hogy a drámákat színpadon adják elő, vagyis a dráma arra szolgál, hogy a közönsége a történetet az orra előtt lássa kibontakozni, a szituációk, a döntési helyzetek, az emberi állapotváltozások, azt ne utólag állapítsa meg valaki kívülről jövő, aki éppen elmesél a történetet, aki annyit tud a történetről, amennyit tudhat, hanem mi nézőként közvetlen a szemünk láttára tapasztaljuk meg. A nagy kérdés az, hogy hogyan lehet állóképeken, tehát rögzített állóképeken ilyen eseményszerűen nyitott helyzeteket ábrázolni. És az én meggyőződésem az, hogy Rembrandtnak volt erre kialakított egy sajátlagos szintaxist, a képjábrázolásnak egy sajátos nyelvét, vagy rendszerét, és ezt a rendszert kellene megérteni ahhoz, hogy az ember az olyan váratlan fölbukkanó képeket is, mint amilyen ez a Zakariás kép, amiről múltkor beszéltünk,
hogy értelmezni tudhassa. De most én nem fogom elmondani az én egész rendszeremet, mert az egész elvinni az egész fél évet, vagy kettőt. Nem akarom ennyire túlterhelni önöket, meg ez végül is csak egy bevezetés, és csak egy példákról van szó, amiket csak arra szolgálnak, hogy megpróbáljak rávilágítani bizonyos típusú művészettörténészi kérdésfeltevésekre, amelyeket egy leendő művészettörténésznek előbb-utóbb el kell sajátítania. Folytatom az Arisztotelészt, mellette egy Rembrandt kép van már. A alapja, és mint egy lelke, a mese, görögül mütosz. Második pedig a jellemek, másik alapja a jellemek, az étosz. Ami valódi gyönyört okoz, a cselekvések, a praxis utánzása, és elsősorban ennek révén a cselekvőké. És hasonló a helyzet a festészet esetében is. Nagyon jellegzetes dolog, érdekes dolog, hogy Arisztotelész itt megjegyzi, hogy a festészettel is úgy van a dolog, mint a drámával, hogy a festők is akkor tudnak igazán jó műveket alkotni, hogyha nem egyszerűen ábrázolják a cselekvőket, hanem azt ábrázolják, hogy a cselekvők mit cselekszenek. Állóképpen egyértelmű, hogy mit jelent a cselekvőt ábrázolni, le kell rajzolni, legyen ott, aztán jó napot. A kérdés az, hogy egy lerajzolt figura hogyan tud cselekvést végrehajtani. Méghozzá úgy cselekvést végrehajtani, hogy ez a cselekvés nyitott helyzet legyen, tehát történhessen így is, meg történhessen úgy is. Legyen benne ez a lehetőség is, meg az a lehetőség is. Hiszen nem eldöntött, hogy melyik lehetőség realizálódik, nem elbeszéli a festő a történetet, hanem az előttünk, a néző számára megnyitja, és lehetővé teszi a nézőnek, hogy ezt az eseményszerűséget saját maga tapasztalja meg. Tehát azt kell megértenünk, hogy minden cselekvés, ami a jelenben zajlik, a dráma az itt és most művészete. Beülök a színházba, velem szemben ott van a színpad, itt és most az én jelenlétemben történik meg az, ami megtörténik. Ez azt jelenti, hogy ami megtörténik, annak mindig úgy kell megtörténnie, hogy az derüljön ki, hogy ez éppen most így történt. De hát, hogyha egyszer épp most így történt, akkor történhetett volna másképp is. Lehetett volna más is. Mint ahogyan nem egy lezárt, egykor már megtörtént dolgként történik meg, hanem az orrunk előtt nyitott eseményként. Na, és itt jön a tulajdonképpeni probléma, ami már azt a példát hozom, még a konzekvenciákat nem vonom le. Mutatok egy festményt, ez egy Rembrandt festmény. 1631-ben készült, Androméda a címe, egy kis fatábláról van szó, 34x24 cm-s pici kis kép. Jellegzetes, a korai Rembrandt a jellegzetes minden szempontból, festésmódját, anyagát tekintve. És úgy fogom értelmezni ezt a művet, mint a drámai szubjektum születésének a művét. Egy zárójeles megjegyzést engedjenek meg nekem. Azt mondom, hogy drámai szubjektum. Mit jelent az, hogy szubjektum? Tudja esetleg valaki ezt, hogy mit jelent az, hogy szubjektum? Igen, mondja. Alany. Nagyon jó. Egy nyelvtani kifejezésről van szó, alanyt jelent. És ki az alany? Hogy definiáljuk az általános iskola 7. osztályban? Hogy? Aki cselekszik. Az alany az, aki cselekszik. Itt van egy figura, és azt mondom rá, hogy a drámai szubjektum, tehát valaki, aki cselekszik. Mit cselekszik? Meg tudjuk-e mondani, hogy mit cselekszik? Az én tézisem az, hogy ez az Andromeda figura figyel. A figyelés egy rendkívül precízen meghatározható cselekvés. Mi kell ahhoz, hogy egy cselekvésről, mint cselekvésről tudjunk beszélni? Mi kell ahhoz, hogy szubjektumról, mint cselekvőről tudjunk beszélni? A nyelvben is így van, a szubjektumhoz tartozik egy tárgy, tartozik egy objektum. Nem lehet cselekedni anélkül, hogy az ember ne valamit cselekedne.
valami konkrétat csinálna, valami konkrét dolgon cselekedne, valami konkrét dolgot hajtana végre. Ez az alany, ez nagyon sokféle dolog lehet, de a cselekvésnek, és ez a legfontosabb elvi alapvetésnek szánnám, a cselekvés lényege, hogy nem tudsz tárgy nélküli lenni. Minden cselekvésnek tárgya van. És ez azt jelenti, hogy a festőnek, ha cselekvést akar ábrázolni, akkor minden emberi megnyilvánulást tárgyiasítani kell. Ez nem olyan nagyon magától értődő. Szóval ez elég egyszerűnek tűnik, de valójában egyáltalán magától értődő. És a példa, pont azért hoztam ezt a példát, mert össze tudom hasonlítani egy olyan, azzal a fajta ábrázolással, amelyik nem a cselekvésre koncentrál. Ábrázolja ugyan a történetet, ábrázolja a főhőst, és mégsem a cselekvését ábrázolja. Ezt a különbséget úgy tudom megvilágítani, hogy összevettem Rembrandt Andromédáját Tiziano Andromédájával. Természetesen tudnunk kell, hogy miről szól a történet. Röviden elmesélem. Ez egy szabadulás történet. Androméda abban a szerencsétlen sorsban részesül, hogy a szülei, az uralkodó és felesége bizonyos értelemben a saját bűnüknek köszönhetően föl kell, hogy áldozzák a lányukat. Ez azt jelenti, hogy ki kell őt kötözniük egy sziklához a tengerpartján, és föl kell áldozniuk a tengeri szörnyeteg Phineusnak az oltárán. És Androméda az ártatlan szenvedő ott van kikötve a sziklához, és el kell viselnie azt, hogy majd megjelenik a szörnyeteg, és teszi vele azt, amit jónak lát. És akkor a történet egy ilyen Deus ex machina, tehát isteni beavatkozással ér véget, ugyanis megjelenik a színen Perseus, a szárnyas félisten, aki meglátja a levegőből közeledve szárnyas lábain a levegőből közeledve meglátja magasból Andromédát, akit Ovidius leírása szerint egy gyönyörűséges nő, egy görög szoborhoz hasonlítható nő, és annyira megtetszik neki ez a szép lány, hogy beleszeret, és fölveszi a harcot a gonosz Fineusszal, lecsap a Phineus, akit a háttérben lehet látni egy ilyen pikkelyes, hüllőszerű óriás szörnyeteg, és fölről lecsapva pajzsával és kardjával lekaszabolja, legyőzi a sárkányt, és megszabadítja Andromédát a bilincseitől. Ugye látjuk, hogy a szép lány ki van kötve, ő is ki van kötve, bilincsekkel van oda erősítve a sziklához, illetve a fákhoz, lábain is. Tiziano szemmel láthatólag nagyon nagy súlyt helyez arra, hogy ami a Ovidius leírásban is természetesen nagy szerepet játszik, hogy ez egy nagyon szép lány, de nagyon szenved. A szépségnek és a szenvedésnek egy ilyen komplex kifejezését kell kölcsönözni a figurának, hogy elmesélhető váljon a történet. Na most mit csináltam én most? Azt csináltam, hogy elmeséltem a kép alapján a történetet. A kép lehetővé teszi nekem azt, hogy elmeséljem a történetet. Miért teszi lehetővé? Mert hát minden elemét a történetnek, a szörnyeteget, Perseuszt, Andromédát, a tengert, hátrában a város, mindent megmutat, ami az elbeszélés végigmondásához szükséges. Miként használom ilyenkor a képeket? Az elbeszélés vezérfonalaként. És ha egyszer úgy van megfestve, hogy minden rajta, ami az elbeszélés végigmondásához szükséges, hát akkor ez azt jelenti, hogy a kép el tudja beszélni a történetet.
De elbeszélni a történetet az nem azt jelenti, mint hogy a történet itt és most történik meg. Ugye Rembrandt megoldása nem nagyon teszi lehető, hogy elbeszéljük a történetet. Na most szeretnénk egy félreértést rögtön az elején eloszlatni. Nem arról van szó, hogy hát ha valaki nem ismeri a történetet, akkor nem is tudja leolvasni a képről. A képek történetét kell ismerni. A történetet, a narratívát, amelyet a képek, tehát ebben az esetben ö, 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 az Ovidiuszi mesében szereplő Andromeda történetét ismerni kell, különben nem tudunk. A képek nem tudnak történeteket mesélni. Ez nem gyengéje a képeknek, hanem tulajdonsága. És ez azt se jelenti, hogy nem tudnak történeteket valahogyan megjeleníteni, hiszen látjuk, meg tudják jeleníteni. Csak rá vannak utalva a történetben rejlő belső értelem összefüggéseknek az októlagos ráolvasására. Amikor egy képet elbeszélő képként tekintünk, történeti képként tekintünk, ez egy külön műfaj a festészet történetének, az európai újkori festészet történetének, hisztoárnak, hisztóriának, sztorinak szokták, különbözőféleképpen szokták ezt nevezni. A magyar művészettörténeti szóhasználatban szerintem eléggé szerencsétlen történeti kép fogalom terjedt el. A történeti kép az egy ilyen szóösszetételként bevett része a művészettörténeti szakzsargonnak, de én szerintem nem írja le a lényegét annak, amiről itt beszélünk. Sokkal jobb, hogyha a történeti képet elbeszélő képről beszélünk. A történet ugyanis az elbeszélő kép fogalmából hiányzik a magyar nyelvben a történetnek van valamilyen historikus értelme. De itt nem a históriáról, hanem a sztoriáról. Nem a nagy történeti elbeszélésről, hanem az egyes mikrotörténetekről van szó, és ezért jobb, hogyha ezt inkább nem történeti képnek nevezzük. Én mindesetre elbeszélő képként fogok erre hivatkozni. De az elbeszélő képek tehát nem tudják helyettesíteni az elbeszélések ismeretét. Sőt, bizonyos értelemben azért is kell, hogy minden fontos részletet megmutassanak, ami a történethez tartozik. Hogy ebből le is tudjuk olvasni a történet elemeit a képről, hogy a képet annak a történetnek a képeként értelmezzük, amelyiket elbeszél, és nem valami más történetnek. Mert könnyen lehetne egy más történet is ráolvasni a kép, hogyha nem tudnánk, hogy mi volt az alapnarratíva, amelyre épül. Zárójelbe jegyzem meg, hogy ugye azért beszélek most erről a festményéről Rembrandtnak, és nem a Zakariásról, mert a Zakariás megértéséhez próbálok egy kontextust találni, egy olyan összefüggésrendszer a képet, amelyben annak egy bizonyos érdekes tulajdonsága szabatossá válik, vagy megmutathatóvá válik, és ez a tulajdonság az volt, amit a múltkor már felvetettem, a múltkori óra végén felvetettem, hogy a Zakariás képről hiányzik az arkangyal. Hát az Andromeda képről pedig hiányzik Perseus és hiányzik Phineus. Vajon ez a kép elbeszélése-e Andromeda történetének? Nekem az az álláspontom, hogy nem. Ez a kép nem elbeszélése a történetnek, hanem dramatizálása, drámává alakítása. És hogy ezt pontosabban megértsük, ehhez szükséges azt végig gondolnunk, hogy mi az, amit az előbb elkezdtem, mi az a cselekvés. Mi az a cselekvés? Miben különbözik a cselekvés megjelenítése a cselekvő megjelenítésétől? Az az állítás, hogy szegény Andromeda ki van kötve a sziklához, a tengerparton két csuklója össze van pántolva, és mit csinál? Mit csinál?
Figyel. Mutatok egy másik képet. Ez például Henry Goltziusnak az Andromédája. Rembrandtnál egy vagy két évvel, két generációval idősebb rézmetsző mester volt, nagyon népszerű mester volt a flamand manierizmusnak. És ő volt az egyik fontos szereplője annak a történetnek, ahogyan a Tiziano által elbeszélt Andromeda sztoriban, ugye itt is szerepel a háttérben, ott van Perseus és ott van Phineus, tehát a tengeri csata létezik, de szemmel láthatólag az ő interpretációban ez le van értékelve, háttérbe van szorítva. Most ennek mi a magyarázata, hogy miért van a főalak ilyen nagyon markánsan, egyébként szemmel láthatólag tudatosan a antik görög női Vénusz szobroknak a típusára kihegyezve. Még egyszer mondom, Ovidius volt a forrás, és Ovidius maga szó szerint beszél arról, hogy teste olyan gyönyörű volt, és a főre olyan fehér volt, mint a legszebb görög szobrok. Tehát ez a gyönyörű, kontrapasztos testtartás, szoborszerű testtartás, a női szépség, az mennyire volt ürügye ennek a részmetszetnek, vagyis, hogy tulajdonképpen a maga az elbeszélés, a dráma, a sztori, az alá volt rendelve a női szépség demonstrációjának. Ez a típus, tehát a női szépség, a mezítelen női test eluralja a festők, a rajzolók, alkotók képzeletét, és a befogadókat is jobban érdekli a női idomok csodálása, mint az elbeszélésben rejlő dráma. Ez egy típus, amely egyenesen vezetett, Goltzius csak egy közbülső állampársot, nagyon sok, csak nem ez a téma, nem tudom végigmesélni az egész sztori, hogy hány etapon keresztül történt meg ez a kiválasztódása az alaknak, a női alaknak a háttérből és a történet egészéből, de mutatok egy olyan példát, ahol ez kulminál, ez Rubensnek az Andromédája, ami egyébként a Rembrandt Andromédája után keletkezett. Rembrandt, ez Rubens egyik legutolsó műve, 1638 körül készült, Rubens 1640-ben halt meg. Egy nagyon nagyméretű 189x94-es, tehát életnagyságú óriási olajkép. Ehhez képest a Rembrandt ilyen kicsike. Csak hogy mi ez tartás vége. A Rubens kép hátterében szintén ott van Perseus és Phineus csatája, tengeri táj előtt, ott van a szikla, minden attribútummal fel van szerelve, amivel egy Andromédának rendelkeznie kell, és szemmel láthatólag nagyon szenved, énekemeli a tekintetét, potyognak a könnyei, sír. Hát szegény, biztos nem egy öröm ott kikötve lenni, és megbilincselve lenni. Ő is két könnyűként van megbilincselve. Nem egy nagy öröm, nyilvánvaló. Ez az ábrázolás, hogy most ez dráma vagy epika, ez tulajdonképpen ebből a szempontból nem is nagyon érdekes kérdés. Hiszen le tudjuk olvasni róla a történet összes fontos elemét, vagy majdnem az összes fontos elemét. Mondhatjuk, hogy elbeszélő képről van szó, drámai hatása van, fölzaklató hatása van, érzelmileg nagyon igénybe veszi a nézőt is, hogyha át akarja élni a szegény leánynak a sorsán. De itt rögtön szeretnék megint egy zárójelet nyitni. Amikor azt mondjuk valamire, hogy dráma, azt különböztessük meg attól a hétköznapi szóhasználatról, amikor valamire azt mondjuk, hogy drámai. A drámai az többnyire annyit jelent, hogy fölzaklató, vagy megrázó, vagy igen. Amikor drámairól beszélünk, akkor egy dolognak az érzelmi következményeit nevezzük.
a ránk gyakorolt érzelmi hatást nevezzük drámainak. De az arisztotelészi értelemben a dráma az nem az érzelmekről szól, hanem a cselekvések. És bármilyen érzelem kíséri is a cselekvést, a cselekvés a maga tárgyi tartalmában válik csak cselekvésé, és minden, ami érzelem, minden, ami követi, minden, ami kifejezésként vele jár, az csak vele jár, de nem azonos. Rubens képe tehát nagyon drámai, de nem dráma. A drámaiságát a fájdalom, a szenvedés, a könnyek, a nyitott száj, a sóhajok, a sirámok, ugye mindent le tudunk olvasni szegény leánynak az alakjáról, ami a drámához, ami a történethez hozzátartozik. Ezeket az érzelmeket az elbeszélő is el tudja mesélni. Ez, hogy úgy mondjam, hozzátartozik az elbeszéléshez. Nehéz úgy elmesélni a történetét, hogy azt ne úgy ábrázoljuk, hogy egy szenved szegény, amikor ki van kötve a sziklához. De megint nem az elbeszélésről van szó, hanem a drámáról. A cselekvés. Mit cselekszik ez a lány? Mi? Tegyük fel, hogy drámának nézhetjük Rubensnek az Andromédáját. Mit cselekszik ez a? Mit csinál? Nem cselekszik, hanem mit mond, hogy szenved. Szenved. Sír, zokog, fáj, jajgat, szenved. Nem cselekszik, hanem szenved. Zárójelbe jegyzem meg, ettől még lehetne a szó szigorú értelmében, mert dráma is az a kép, és Rembrandtnál nagyon sok olyan példa van, ahol szenvedő emberek azok, akiknek a cselekvéseként megéljük a drámájukat. Mert a szenvedés az a cselekvésnek a negatívja. Ugyanaz, csak negatív. Majd erre még visszatérek egy kicsit később. Csak meg akarom mutatni ezt ja igen, itt van az összehasonlítás kedvéért, itt a méret összehasonlítása. Csak hogy lássuk, hogy ez is nagyon jellegzetes. Nagyon jellegzetes. Rubens nagyon fölnagyítja, brutálissá növeli és értelemszerűen a hatás is nagyon közvetlen és nagyon erőteljes, amit a nézőre gyakorol. Na, egy pillanatra visszamennék még itt az előző szlájdomhoz. Mégpedig Tizianohoz. Ugyanis az az állításom, hogy Tiziano is elbeszéli a történetet, de az elbeszélés egy sajátos retorikai apparátust vesz igénybe. Ugye retorikának hívják az antik műveltségben, az antikvitás óta létező rendkívül kiterjedt és nagyon gazdag kulturális hagyományról van szó, amikor a retorikáról beszélünk. A retorika, magyarul úgy szokták mondani, az ékes szólás művészete. A rétor az a szónoklás művésze. Williams óta, nagy antik rendezői óta ismerjük, hogy milyen bonyolult és milyen összetett szabályrendszer az alakzatoknak, formai, nyelvi és mondatani alakzatoknak milyen bonyolult, gazdag struktúrája alakult ki, hogy mi mindent kell megtanulni egy jó rétornak. De ha meg akarjuk érteni, mi a retorika lényege, akkor sose a szabályokból vagy a leírásokból kell kiindulnunk, hanem mindig abból a beszélhelyzetből kell kiindulnunk, amelyben a rétor van. Hogy beszél egy rétor? Miért kell neki megtanulnia beszélni? Miért kell neki megtanulni az ékes szólást? Mire való? Mire valók ezek a szabályok? És azt kell, hogy mondjam, hogy a legfontosabb dolog, amit gyakran el szoktunk felejteni, amikor retorikáról beszélünk, ez nem csak humanista műveltség, hanem ez egy pragmatikus, technikai eszköz. A retorika a nyelv használatának egy bizonyos módja. A beszéd használatának egy bizonyos módja. A rétor ugyanis meggyőzni akarja a hallgatóságát. Mitől tud egy beszéd, egy retorikus, fölépített beszéd meggyőző lenni? Hát attól, hogy minden
pillanatban a rétornak arra kell törekedni, hogy a hallgatósága az őt figyelők számára beszéljen. Nekik építse fel a beszédet. Nekik alkalmazza a a hatóeszközöket, a nyelvi formulákat, a hasonlatokat, nekik megfelelően az ő műveltségnek, az ő érdeklődésnek, az ő igényeiknek és az ő céljainak, az rétor célnak megfelelően optimalizálja az eszközök használatát. Ugyanis nagyon egyszerűen úgy szoktuk ezt mondani, hatást akar gyakorolni. Valamilyen hatást akarja, meg akarja győzni, magával akarja ragadni, el akarja. Ugye nem kell sokat magyaráznom a március 15-e után, hogy miről beszélek. Milyen retorikai teljesítményekkel volt dolgunk. A rétorok, a szónokok azért beszélnek, mert a hallgatóknak akarnak beszélni, mert azért beszélnek, mert a hallgatókat akarják megindítani, azért beszélnek, mert a hallgatóknak akarnak valamit elmondani. Na, tehát a beszédhely azt jelenti, hogy a rétor birtokában van valaminek, aminek a hallgató nincs a birtokában. A rétor tud valamit, amit a hallgató keresztül érvényesíteni akar, és a rétor játszik azzal, hogy mikor mit enged meg abból látni, abból, amit ő tud, és mikor mit enged látni abból, ami az ő célja. Manipulál, befolyásol, hízeleg, fenyeget, ígér, logikusan levezet, vagy illogikusan kérdez. Most hagyd ragozzam ezt végig. Ugye egy szándék vezérli, és a szándék és a rétor és a hallgatóság közötti viszony egy aszimmetrikus viszony. Egy aszimmetrikus viszony. Na, a korabeli 17. századi művészetről, amiről most beszélünk, ott a művészet működésével kapcsolatos legtöbb szabály a retorika logikája szerint érvényesült. A festészet elméletek tulajdonképpen festői retorikák voltak. Hogyan kell valamit úgy ábrázolni, hogy az legyen az eredménye, amit én el akarok érni. A klasszikus antik retorika, tehát Quintilianus és Cicero retorikai, ilyen vaskos retorikai munkái, magyarul is egyébként olvashatóak most már, ezek olyan mintázatok voltak, amelyek a 15. századtól fogva Leon Battista Alberti óta a reneszánsz művészet elméletnek a meghatározó mintázatai is voltak. Alberti maga a híres Della Pittura című művében kifejezetten ezeket a retorikai elveket szem előtt tartva építette fel az egész okoskodását. A modus corporis az a testnek a mozgás. A test azért mozog úgy, ahogyan mozog, mert a lélek úgy mozgatja, ahogy mozgatja. A lélek mozgatja a testet, a belső mozgatja a külsőt, az érzelmek mozgatják a testet, és ezt mi a képeken ábrázoljuk, mondja a festőknek, ezt ábrázolnotok kell, és úgy kell ábrázolnotok, hogy a nézőtök a testek mozgásából vissza tudjon következtetni a lelkek belső mozgása. A lélek belső mozgása láthatatlan, azt nem lehet látni, csak azt lehet belőle látni, ami megmutatkozik a testben, a külsőben. Belsőnek és külsőnek, testnek és léleknek ez a közvetlen megfeleltethetősége, ez a modus doktrína lényege. Tehát mi a test? Egy mozgó valami, ami kifejezi azt, ami a lélekben lezajlik. Figyeljük azonban meg, hogy ebből a modellből hiányzik a cselekvés. Itt van szó érzelmekről, meg belsőről, meg kifejezésekről, meg külsőről, de nincs szó cselekvésekről, meg a cselekvések tárgyáról. Egy más paradigmában beszél Alberti, mint amit ahhoz kell, hogy a Rembrandt-féle drámai építkezést megértsük. Nem tudom, hogy ez így követhető-e. Ahhoz, hogy a Rembrandt drámaművészetét, állóképen megvalósított drámaművészetét érthessük ehhez, túl kell lépnünk ezen a modus doktrinán. Ez a doktrina nagyon erőteljes volt, mind a mai napig tulajdonképpen uralja a közgondolkodást. Tényleg így vagy így szeretünk gondolni az emberi kifejezéseket. Így is mondjuk, hogy kifejezés.
látom rajta, az arcán kifejeződik. Ugye ismerjük ezeket a dolgokat. És úgy is érezzük, hogy ha valakinek az arcán kifejezik a fájdalom, akkor mi érezzünk együtt azzal a fájdalommal, ami benne munkál, és ami az arcán kifejeződik, ami a testtartásban, a mozdulataiban kifejeződik. És erre képesek is vagyunk, és Albert is erre alapoz, hogy hát nem tudunk más tenni, mint hogy együtt érzünk ezekkel ez egy ilyen közvetlen dolog. Direktbe. És akkor mi következik ebből a retorikai modellből? Hát az következik belőle, hogy az emberi érzelmek és a testek mozgása közötti kapcsolat az nem véletlenszerű. Tehát ezt lehet racionalizálni, le lehet írni. A 17. században, amikor elterjedt az akadémizmus Európa szerte, Charles Lebrun, egy francia festő volt, és a Francia Királyi Akadémia elnöke volt az első 3 évtizedben, egy nagyon nagy befolyású, nagy hatású teoretikus és művészetpolitikus, mondhatjuk nyugodtan. Charles Lebrun szerkeszt egy egész traktátust, illetve ábrákat szerkeszt abból, hogy az emberi arcon hogyan kell kifejezni a különböző emberi lélekállapotokat. Például a fájdalmat. Ez egy olyan rajz, amit Lebrun rajzol, megadja a mintázatokat, és vannak neki olyan rajza is, ahol az is lehet látni, hogy például az arc különböző alkotórészét, a szemsarkak, szájsarkak, az ornyereg, a homlok összehúzása, tehát bizonyos antropológiai állandók, mondjuk így, az arconról leolvasható állandó jegyek, hogyan kell, hogy módosuljanak ahhoz, hogy megváltozzon az arc kifejezése. Vagyis megváltozzon az az érzelem, amire az arckifejezés utal. És ilyen nagy atlaszokat szerkesztettek, amelyben lehetett követni, hogy mit kell megtanulni egy festnek, hogyha itt fájdalmat kell ábrázolni, itt megrendülést kell ábrázolni, itt kétségbeesést kell ábrázolni, itt elszántságot kell ábrázolni, akkor azt hogyan kell. És mutathatnék előtt hosszú részleteket, nem akarom, ez elég egyértelmű, hogy miről beszélek, az remélem, hogy elég egyértelmű, hogy miről beszélek, és az is teljesen nyilvánvaló, hogy Rubens ennek a típusú gondolkodásnak az uszájában van. Ez speciál Rubens nem olvashatta Lebrunt, mert Lebrun később készítette ezt a traktátust, de azért egyre egyértelmű, hogy az észjárás nagyon hasonló. És ugye egy ilyen nagyobb történeti képen, elbeszélő képen, a sok szereplőben, sokféle érzelmi állapot van megjelent, vagy mindegyiknél külön-külön meg kell határozni ezeket a mintázatokat, hogy egy csatajelenetben mondjuk a szenvedésnek, vagy az áldáz harci kednek milyen arckifejezések, milyen testtartások mik felelnek meg. Borzasztó formalizált dolog ez, és a lényeg az, hogy a kifejezés, a testmozgás, a testnyelv kifejezése és a lélek, a belső kifejezése között egy ilyen közvetlen hidat építenek. Tehát ránézek a képre, és egyből le tudom olvasni, hogy mit kell éreznem, hát hiszen úgy van megcsinálva, hogy pont azt érezzem, amit ő érez. Na, az az én tézisem, hogy Rembrandt festészetének a lényege, hogy ezt nem lehet retorikai alapon megközelíteni. Ez egy antiretorikus művészet. Egyáltalán nem a retorika érdekli. Egyáltalán nem az érzelmek érdekli, hanem a cselekvések érdekli. És ezt teljesen újra kell gondolnunk az emberi ábrázolásnak a rendjét. Ugyanis nem az embert akarja ábrázolni, hanem nem az cselekvőket akarja, tehát nem a cselekvőket, mint valamilyen érzelemmel, vagy ilyen-olyan belső gondolatokkal fölruházott alakokat akarja ábrázolni, hanem eseményeket akar ábrázolni. Cselekvőket, amit éppen valamit csinálnak. És miközben valamit csinálnak, persze mindenféle dolgok tükröződhetnek az arcukon, mindenféle érzelmek lehetségesek, de az érzelmek azok nem
helyettesítik a cselekvést, hanem csak kíséri. És nagyon nagy különbség, hogy minek nézzük a figurákat. A retorikus értelemben ilyen közvetlen kifejezéseknek, vagy cselekvések kísérő jelenségeinek. Én ezt egy rendkívül lényeges dolognak tartom, mert ha ezt nem értjük meg, akkor szerintem nem lehet a Rembrandt képeknek a javarészét érteni. Ha szabad így mondanom, retorikus szempontból zavaros. Zagyvák. Pont azért, mert Rembrandtot nem érdekelte ez a típusú mérlegelés, a különböző érzelmek, mint ilyen rögzített állapotoknak a felsorolása. És ott ennek egy bizonyítéka, ugye mutattam az előbb ezt a Rubens Andromédáját közelről, hát akkor most nézzük meg, hogy néz ki Rembrandt Andromédáját közelről. Nem tudom, lehet-e látni a különbséget. Nekem kifejezetten nehezemre esne ebből az arcból, a fájdalomra, vagy a szenvedésre következtetni. Azért van ez, mert Rembrandt Andromédájának nem fáj. Hát szegénykém, ráadásul neki még sokkal szigorúbban össze vannak kötve a kezei, össze vannak szorítva, úgy tudja, éppen csak valahogy ki tudja tolni a nyakát a két karja körül, hogy valahogy ki tudjon kandikálni. Sokkal jobban szenved, mint Rubens Andromédája. Nem beszélve Tizianoéról, aki tessék megnézni, mint aki táncol. Ellejti. Le tudom olvasni róla, hogy szenved, és tudom a történetet, mert a történet szerint szenved. És mégis valahogy az emberek nem az, hogy itt és most éppen baromira szenved. Nem tudom, hogy értető-e. Retorikusan hibátlanul működik a kép, drámaként nem. Drámaként nem. Persze Tizianónak nem is voltak ilyen ambíciói. És egyébként egy zseniális festő volt, kép egyébként sok szempontból tényleg egy fantasztikus munka. Ne értsenek engem fel, nem lepontozni akarnám Tizianót, csak egy különbséget akarok jelezni, egy paradigmaváltást szeretnék jelezni abban, ahogy Rembrandt közelít egy ilyen történethez, ahhoz képest, mint hogy a Tiziano vagy Rubens közelített hozzá. Ez ugye azt is jelenti, hogy amikor Rembrandt megfestette ezt az ő kis Andromédáját, amelynek a keletkezés történetéről semmit nem tudunk. Semmit nem tudunk róla, nem tudjuk, hogy kinek festette, nem tudjuk, hogy megbízásból festette, nem tudjuk, hogy ezeknek a korai képeknek, a pici kis táblákról van szó. Az ennek az érzése, hogy ezek egy saját passzióból csinálnak, vagy magának próbálta ilyen kísérleti alapon közelíteni a történeteket. Ugye az egyik legfeltűnőbb dolog az, hogy nincs a képen rajta Perseus és Phineus, a két harcoló fél. Mit csinál ez a szegény lány? Mi a cselekvése? Mit figyel? Még egyszer, ha a cselekvésről beszélni, meg kell mondani, hogy mi a cselekvés tárgya. Mit figyel? Ezt meg tudjuk állapítani a képről, hogy mit figyel? Hogy? Nem tudjuk megállapítani? És milyen szempontból érdekes számomra a jövő? Az ő jövője min múlik? Hát, hogy Perseus legyőzi a szörnyt. Semmit nem figyel? Hát baromira figyel. Rohadtul figyel valamit. Más se csinál, csak figyel. Más se tud csinálni, csak figyelni. Az egy más kérdés, hogy a néző ki van zárva abból, amit ő lát. Beemelhetné a képbe, megtehetné,
de valami miatt nem teszi meg. És az az érzésem, hogy ugyanamiatt nem teszi meg, ami miatt Zakariás is kihagyja az arkangyalt a kiinduló képünkből. Mert mind múlik a cselekvés? Cselekvés mi volt? Azon, hogy én, mint néző, látom azt, hogy mi az a tárgy, amire ő cselekszik? Ezen múlik? Az ő cselekvése mind múlik? Az övé. Mind múlik? Hogy? Nem. Az ő cselekvése mind múlik? Hogy? Az, hogy mi lesz a kimenet a küzdelmekre, nem az ő cselekvésén múlik. Ő pont azt nem tudja befolyásolni, mi lesz a kimenete. Hiszen nem ő harcol, nem ő dönt. Ő ki van kötve. Ő csak figyel. Hát aggódik és drukkol, és nyilván érdekelve van a cselekvés kimenetelében, érdekelve van az esemény kimenetelében, de az a saját cselekvését, hogy mondjam, akkor is redukálja arra, hogy ő nem tud más csinálni, csak figyel. Legfeljebb nagyon figyelni tud. Tessék, hogy mennyire figyel. Annyira figyel, hogy meg van döntve a testre, a két keze ugye ki van kötve, és szemmel láthatólag nehezére esik kinézni a két karja között. Nem olyan lazán visszapillant, mint Tiziano Andromédája, aki egy ilyen majdhogy nem balettos mozdulattal hátraveti a pillantását, hogy mégis mi történik ott a tenger fölött, hanem meg kell feszítenie magát, küzdenie kell azért, hogy cselekedni tudjon, hogy lássa azt, amit látnia kell. Nem látja elég jól. Nem abban az irányba van kötve. Nem látszik? Ki kell fordulnia, hogy arra fordulhasson, ahol az események zajlanak. Nagyon figyel. Vagyis nagyon cselekszik. Vagyis nagyon is ott van az a tárgy, csak nem látjuk. Hol van az a tárgy? Mert ez rendkívül jellemző dramaturgiai megoldás. Minden kép a néző számára kijelöl egy látóteret. A kép nézője, az a szubjektumnak a kép elé lép, hogy lássa azt, ami történik a képen, az rálát egy világra. Ez egy szűkített látótér, mert a kép kerete leszűkíti azt, hogy mit látható. Tehát látjuk a tengert a háttérben, látjuk a zöld füvet, látjuk a sziklapadot, látjuk ezt-azt, ilyen részleteket látunk, speciál azt, hogy mi történik mellette, azt nem látjuk. De attól az még ott történik, és a kép tudja szuggerálni azt, hogy ez nagyon is ott van. Azok a figurák akkor is ott vannak, ott küzdenek, ha semmi nem mutatja. Azaz, hogy egy dolog mutatja, mi az, ami mutatja, mi az, ami indikálja azt, hogy ők ott küzdenek? Az ő tekintete, az ő figyelme. Nem lehet úgy figyelni, intenzíven koncentrálni valamire, az ember valamire koncentrál. Valamit figyel. Hogy az a valami, még ha nem is látom, hogy mi az, ne lenne a látótéren kívül, de a mű virtuális terében mégis jelen. Egy kép egyáltalán nem csak abból áll, amit közvetlenül lehet találni. Rembrandt rájön arra, hogy csomó mindent lehet úgy ábrázolni egy képen, hogy az nincs maga jelenlétét ábrázolni egy képen, úgyhogy az maga nincsen közvetlenül látható értelemben jelen. És mégis ott van. A szuggesztió pedig ebből a különös dolgok következik, amit a lány figyelméből, a lány tekintetéből tudunk kiolvasni. Na hát kérem szépen, Rembrandt ezt a valamit a pszichológiából kölcsönzött szóval, ahol egész mást jelent, tárgykapcsolatnak nevezem. Tárgykapcsolat. A figuráknak tárgykapcsolataik vannak. Egy figura jelenlétét a Rembrandti képszínpadán azt úgy kell értelmeznünk, mint egy
a szubjektumnak egy objektummal való viszonyát. Ha abból indulok ki, hogy cselekszik, akkor a cselekvésnek kell, hogy legyen tárgya, és ha van tárgya, akkor közte és a cselekvő és a cselekvésre tárgya között tárgykapcsolat van. Ami egy kemény, feszes dolog. Például, hogyha én figyelek egy harc kimenetére, és abban érdekelt vagyok, és nagyon erősen koncentrálok arra, hogy mi történik, akkor például az egy fontos feltétel a cselekvés megtörténtének, hogy mondjuk arra figyeljek, ami történik. Ez a szegény lány azt is megtehetné, hogy ide mered maga elé a sziklára. Ezt is megtehetné. Csak ha látnánk a sziklát, és látnánk, hogy rámered, akkor a cselekvése más jelentene, mint így. Akkor ez nem ugyanaz a cselekvés. Nem ugyanaz a figyelem attól függ, hogy mi a tárgya. És a történetből ismerjük, hogy mi a tárgya, tehát a narratíva megmondja nekünk, hogy mi a tárgya. Tudhatjuk, hogy Perszeusznak a harcát figyeli, és azt is tudjuk, hogy ő függettől, ő neki nincs más reménysége, csak az, hogy Perszeusznak sikerül Finoszt legyőznie. Ez elég magyarázat arra, hogy ő miért figyel. Én drámai hősnek nevezem, azért nevezem drámai hősnek, mert cselekszik. Saját szorult helyzetében valamit csinál. Rubens Andromédája szenved. Sír, zokog. Rembrandt Andromédájának nincs ideje sírni. Nincs ideje zokogni. Túlságosan is érdekelt abban, hogy mi fog történni. A figyelme felülírja esetleg a fájdalmát, vagy az érzelmeit. A fájdalom az egy következmény. Egyébként mindannyian ismerjük a dolgot, hogy ha az embernek valami fáj, de közben valamivel elfoglalja magát, ami jobban foglalkoztatja, mint a fájdalom, akkor elfelejti a fájdalmát. És nem azért, mert nem fáj, hanem azért, mert másra koncentrál, másra figyel, más a cselekvésének a tárgya. Ezt a tárgykapcsolat dolgot szeretném én tulajdonképpen egy picit pontosabban érteni, illetve azt, hogy mutatok egy másik példát erre az antiretorikus megoldásra. Ez Rembrandtnak egy korai antik témájú képe, a Proserpina elrablása. Ugye arról van szó, hogy bocsánat, fiatal lányt ugye elrabolja ez a Hádészban és kialakul közöttük egy küzdelem, egy küzdés. Ugyanezt megmutatom, hogy csinálja a Rubens. Ez Rubensnek egy Proserpina elrablását ábrázoló festményéről készült részkarcnak egy részkarc másolatnak a részlete. De mutathatom, most más nem tudok mutatni. Mi a különbség? Rubens ábrázolja a csata, vagy az elrablásnak a küzdelem retorikáját. Minden olyan, mint a küzdenének. Fölcsapódnak, szétcsapódnak a kezek, éles tekintetek, ide-oda lebegnek a drapériák, és az egész nem mutatta meg, mert pedig meg kellett mutatni, hogy ilyen hatalmas, ilyen végighullámzó, nagyon, nagyon barokkos, drámai hatású kép. Drámai a hatás, de nem dráma. A dráma az abban van, hogy ez a lány belemar az elrablójának az arcába. Küzdködik. Ez egy tárgyszerű cselekvés. Nem kifejezi a szenvedést, hanem belemar, küzd. A szolgálói nem felajzott tekintettel kísérik a küzdelemnek ezt a habos oldalát, hogy így mondjam, hanem megragadják a ruháját, és kifeszítik. Ez az egyenes vonal, amelyik ezt a barokkosan
körbe burjánzó kompozíciót keresztül vágja, keresztül metszi. Ez azt jelenti, hogy ez a két lány ezt a ruhát tépi. Itt erők ütköznek egymást. Mégpedig tárgyas értelemben, cselekvés értelemben. Nem tudom, jó, érted, amit mondok? Le lehet olvasni? És látjuk a különbséget. Rubenset nem a cselekvés érdekli, hanem a retorika, a kifejezés, az érzelmi állapot. Rembrandtot meg nem az érzelmi állapot érdekli, hanem a kétségbeesés, hogy megragadja azt az istenverete ruhadarabot. Hogy visszahúzza a királylány palástját. Na, én azt gondolom, hogy a Zakariás kép és ebből a dramaturgiai tárgykapcsolati logikából kell, hogy megépüljön. Szerintem ebből is épül meg. Noha a kép ebből a szempontból rendkívül takarékos. Szinte semmi se történik. Emlékszünk, ugye van egy füstáldozat, amit a múltkor elmeséltem. És most még nem is fogok ebbe belemenni, mert még valami más is meg akarok mutatni. Közelebbről így néz ki Zakariás arca, és összevethetjük Zakariás arcát Andromédájával. Nem tudom, mennyire lehet látni, hogy mit csinál ez a Zakariás. Ugye? Milyen állapotban van? Hogy meglepődött, csodálkozik. Érdekes, nekem nincs ez a benyomásom. A meglepődés, csodálkozás ez ilyen reflexív dolog, ugye nem, amikor meglepődik, akkor az azért van, mert nem tud más csinálni, mint hogy meglepődik. Ugye valami, az egy válaszreakció, úgy szoktuk mondani, egy válaszreakció. De ez az ember, nem reagál. Nem az alapjellemző, hogy a hirtelen, a váratlan dologra reagál. Pedig hát ami történik, az biztos eléggé meglepő lehetett neki. És vannak Rembrandtnak olyan képei, majd a jövő héten mutatok ilyeneket, amelyeken ez a hirtelenség, vagy váratlanság, ez meg is mutatkozik. Hát most ezt a képet sajnos át kell tennünk egy más formátumba, és emiatt erről feladatok semmi se úgy van, mint hogy tervezném, ezeket ne tessék tekintetbe venni. Na, mutatok egy másik Rembrandt képet, szándékosan az Androméda ellen példájaként, vagy pár darabjaként, ez is egy aktkép. Nem sokkal később készült, mint a mi festményünk, a Zakariás 1636-ban, tehát mindössze 3 évvel a Zakariás kép után, még a korai Rembrandt korai amszterdami korszakának de ez egy reprezentatív, nagyméretű mű, szemben a Zakariással ez egy főmű, nagyon, nagyon pompás festői remek mű, ráadásul, ha még beleszámítjuk azt, hogy eredetileg nagyobb volt, van egy rekonstrukció, hogy nézhetett ez ki, ez a szürke körülötte látnak, ez az megpróbáltam mögé rakni azt a rekonstruált, amilyen lehetett, mert ezt valóban biztosan tudjuk, hogy körbevágták, és valószínűleg úgy kellett ezt elképzelni, hogy ez az ágy, ugye ez egy ilyen baldahinos ágy, amelyben Danaé fekszik, hogy az ágyadnak a hátoldala is a lábakkal, illetve az oldalt hátulról támasztó, baldahin hátulról támasztó oszlopokkal is látható volt valamilyen módon. Nem tudjuk pontosan, hogy nézett ki, de körülbelül lehet sejteni, és itt a másik oldal is folytatódott még fönt az architektonikus dísz, az ágydísz, ilyen aranyozott faragott, nagyon gazdag, nagyon dús, nagyon pompázatos
luxus kivitelű környezet, amiben Andromédát látjuk. Itt a háttérben egy öregasszony, és itt a feje fölött egy aranyozott puttó figura, ami fából van kifaragva, és mint az ágydísznek a része úgy jelenik meg. Tehát nem egy barokk puttóról van szó, valami lebegő angyalkáról van szó, hanem ez egy faragott figura motivum. Sajnos szétesett a bemutatóm, nagyon sajnálom, egyszer nem tudom. Na mindegy. Amit el tudok mesélni erről a történetről, az az, hogy itt is van egy történet, amit szintén is ismernünk kell, a Danae-nak a történetét. A történetről keveset tudunk igazából. Ez nem egy ilyen nagyon kidolgozott sztori, mint ugye Ovidius, aki a legfőbb forrásunk ezeknek a történeteknek a részleteit illetően. Ovidius éppen csak említést tesz róla. Ugye van Arachnénak a története, aki egy szőnyeges sző az Ovidiuszi elbeszélésben, és a szőnyegen az ábrázolt témák között jelenik meg Danae története, csak így van éppen, hogy megemlítve, gyakorlatilag nincs elbeszélve Ovidiusnál ez a sztori. Más forrásokból ismerjük, nagyon keveset tudunk. A lényeg az, hogy amit most ide kimásoltam, ez a Apollodorosnak a mitológiájából van, egyik legfontosabb korai forrásunk a görög mitológiáról. Ez a görög mitológiának az archaikus, mélyebb rétegeiből származó történet. Szemben a például a Narcisz történetéről, amiről a múltkor egy más összefüggésben beszéltem. Na, a lényeg az, hogy a történet arról szól, hogy van egy Akrisios nevű király, ez Argosznak a királya, és van neki és kap egy jóslatot, hogy ha a lánya szülni fog, akkor egy fiút fog szülni, és az a fiú meg fogja őt ölni. A lányt hívják Danae-nak, és ezért Akrisios, hogy megmeneküljön, megmentse magát, meg akarja akadályozni azt, hogy a lányához valaki valaha is hozzányúlhasson. És ezért az eredeti elbeszélés szerint a palotájának a pincéjében, vagy a föld alatt egy fémből megépített dobozban, vagy ládában, vagy a szobában tartja a lányt. Tehát ilyen, hogy ütésbiztos helyen zárja el a lányát, akit nem enged ki sehova se. Horáciustól úgy tudjuk, hogy ez nem a pincében volt, hanem a toronyban, egy bronzból épített toronyban lehetett, nem tudom, mit azt mondtak, hogy különböző variációk vannak, hát most ez minden. A lényeg szempontjából mindegy. A lényeg az, hogy az történik, hogy ez a lány is nagyon szép lány, és Zeus, vagy Jupiter a latinos szóhasználatban hát kedvet kap Danaéhoz, de az apja ugye elzárva tartja, és ezért egy csellel aranyeső formájában hatol be ebbe a zárt térbe, és ejti teherbe Danaét, és ebből a názból születik majd az a Perseus, aki az előző sztoriban megmenti igen. Na, tehát a lényeg az, hogy és aztán valóban ez is történik, a történet későbbi hosszú történet, a végén több egy véletlenszerű módon öli meg az apját, illetve az nagyapját, Perseus, mert valami atlétikai verseny eldob egy diszkoszt, és az véletlenül eltalálja Akrisioszt, és így hal meg. Tehát végül is beteljesedik a jóslat, de nem sikerült tulajdonképpen megakadályozni azt, hogy ez megtörténjen. Na. Tehát a téma egy elzárt lány megejtésének a története.
egy nagyon jelentős német művészettörténész, akinek már nevére hivatkoztam korábban, Erwin Panofsky, csak itt nem látszik a felirat, pedig ide írtam. Erwin Panofsky volt az, aki 1933-ban írt egy fontos tanulmányt, Der gefesselte Eros zur Genealogie von Rembrandts Danaé címmel, tehát a leláncolt, vagy a megkötözött Eros Rembrandt Danaé című képének az eredet történetéhez, az a cím ennek a szövegnek, és ezt 1933-ban írta Panofsky pont abban az évtizedben, amikor ő a nagy módszertani tanulmányait készítette. De a múltkor aztán már egyszer említettem, hogy, hogy, hogy ő ekkortájban dolgozza ki, próbálnak szisztematizálni az ikonológiai módszernek a, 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 az ikonológia módszertanát, és ez a dolgozat is tulajdonképpen ilyen példának is szolgálhat ebből a szempontból. Borzasztóan zavar engem, hogy nem lehet látni, ezeket a sok fejreket el kell felejteni. Na, ez a motívuma a képen, tehát a kis Erosz figura az ágy fölé faragott, szoborként odafaragott, aranyozott kis Erosz figura a téma, a címadója a Panofsky tanulmányának, megkötözött Erosz. Lehet látni, a kisfiúnak a két keze össze van egymással bilincselve, és ilyen sírós arcot vág, és így hát tekint maga elé, és veszi észre, hogy mi történik, vagy hát nem veszi észre szegényként, mi történik a házasszonyával. Na, itt bocsánat, a feliratok elolvashatatlanak, két ábrát látunk, amikre Panofsky is hivatkozik. Az egyik egy antik relief, amely a Erosznak és Anterosznak a küzdelmét ábrázolja, a másik pedig Annibale Carraccinak az ugyanezt a témát ábrázoló festménye, freskója 1597 és 1602 között, akkor festette ki a Palazzo Farnesét Rómában, egy hatalmas manierista murális együttes. Káprázatos dolog, ha valaki Rómában jár, akkor ezt ne hagyja ki. És ennek a nagy belső ennek a 4 sarkában 4 ilyen Eros és Anteros páros van. Bocsánat, egyet mutatok meg, mindig a sarkokban. A történetek, amelyeket földolgoz Carracci, mind Ovidiuson alapulnak, és ennek is a középpontjában ugye a szerelem problematikája áll. Tehát ilyen szempontból nagyon is helyén való, hogy ez a Eros és Anteros párosok pányvázzák ki, hogy így mondjam, az egész óriási ciklust. Na, ugye ki volt ez mi ez az Eros és Anteros? Tulajdonképpen valami olyasmiről van szó, hogy Eros az antik mitológia egyik legősibb részese, tényleg a legősibb mitológiai hősök közé tartozik. Egyesek szerint bizonyos értelemben nélküle nem is tudott volna az Istenvilág megszületni, mert mindenkinek a megszületésénél ott bábáskodott, mint erotikus hatóerő. Ugye ő a vágy istene, mondjuk így az egyszerűség kedvéért, az érzéki vágy istene. És vele szemben találják ki jóval később, már a hellenisztikus időkben, jóval később, a görög mitológiai sokkal később fejlődési periódusában hozzá találják ki ezt az anteroszt, ez az elleneroszt, az erosz párját, vagy erosz ellenpólusát, akinek viszont az a funkció jut, hogy ő kell, hogy képviselje azokat és bizonyos értelemben ellenőrizze azokat a figurákat, akik a szerelmi viszonyban nem Erosz által megsebzettek. Ugye tudjuk, az Erosz történetek, ugye ezt úgy kell elképzelni, hogy úgy képzelték el a görögök, hogy Erosz ugye véletlenszerűen választja ki a célpontjait, ez a bizonyos kis nyilazó futócska, vagyis véletlenszerűen jelöli ki, hogy ki szeressen bele kibe. Tehát rámutat arra, hogy te szeressél bele, te ő velé.
És senkinek nincs abba beleszólása, hogy ő ezt hogyan intézi. Ez az ő hatalmának a lényege. Ugye az erotikus viszonyban ugye az történik, hogy akit megsebeznek, aki a szerelem érzését érezni kezdi az iránt, aki iránt őt föllobbantották, az érzelmileg rendkívül módon függővé van téve attól, akibe beleszeret. Tehát aki szeret, az függ attól, akit szeret. Az, akit szeretnek, az értelemszerűen nem függ attól, aki ő bele szeretett bele. Anteros tulajdonképpen azt a funkciót tölti be, hogy akadályozza meg azt, hogy az, aki nem szeret, akit szeretnek, az, hogy így mondjam, visszajöhessen a saját helyzetével, és tulajdonképpen arra kényszeríti rá, vagy arra kell, hogy rákényszerítse, abban áll az ő feladata, hogy valahogy vegye rá a nem szerelmest arra, hogy szeressen viszont. Tehát a viszontszerelemnek az Isten. Eros és Anteros, a szerelemnek és a viszontszerelemnek az Isten. És közöttük egy ilyen vetélkedés van, mert ugye mindig melyikük bírja jobban rávenni arra, hogy az történjen, amit ő szeret. És itt be kell, hogy fejezzem, lassan lejár az időm, de még egy mondatot hagy mondjak azért ezzel kapcsolatosan. Ugye a történet azért kapcsolódik, a Rembrandt-féle Danaé történet azért kapcsolódik az Eros-Anteros problémához, mert ez az Eros meg van kötözve. Tehát nem tudja szabadon érvényesíteni a hatalmát. Ugye Palevszky tanulmánya egy hosszú szöveg, nagyon komoly, alapos filológiai munkával lett összeállítva, nagyon sok példát hoz arra, és nagyon apró és részletesen magyarázza, hogy jön létre ez a gondolat, hogy a Erosnak legyen egy ilyen ellenpontja, egy ilyen kiegészítő, és aztán azt, hogy hogyan alakul át ennek a funkciója az idők során. Mert ugye kiderül, hogy amit az elején a görögök még a szerelmi viszonyok ilyen kiegyenlítéseként, vagy ilyen egyensúly megteremtéseként gondoltak el, abból az európai reneszánszban, részben a kereszténység, nagy mértékben a neoplatonizmusnak és a kereszténységnek hatására a két figura közötti tartalmi különbség lép. Nevezetesen Eros lesz az érzéki vágy, a testi vágy, a szerelmi vágy Isten, ő marad ez az Isten, és vele szemben Anteros az az ellenerő, amelyik ki akarja oltani ezt a testi vágyat, amelyik ellene akar dolgozni. Ugye a neoplatikus elgondolás úgy gondolta, hogy az ember testi mi volt, érzéki mi volt, anyagi mi volt, az egy alacsony rendű létezés, és a léleknek föl kell emelkednie az ideák magasába, és az az igazi élet, hogy a tudós élete, aki ugye elhagyja a földi világnak a hívságait, és fölemelkedik az ideák magasságába. Ez kapcsolódott össze később a kereszténység gondolat menetével, amelyben ugye a teremtés számított ilyen hierarchikus valaminek, és ott is az emberi létezés, az ősbűn, az ember testi mi voltából, az ember véges testi mi voltából fakadó, és ugye az volt az elképzelés a keresztény, hogy mondjam, emberkép lényegéhez tartott, hogy az embernek ugye meg kell haladnia, és urá kell válni a saját testi vágyain, és a legmagasabb erkölcsi értéket ugye azok az egyházi személyek képviselik, akik ugye elfolytják a bennünk lévő érzéki vágyakat, és ugye teljes egészében Istennek tudják szenteni magukat, vagyis emlékeztetnék Szent Antal figurára, az első gondolképpen kapcsolatosan már röviden érintett ezt a problémát. Tehát Anteros tulajdonképpen egy olyan szellemi harcos, akinek az a dolga, hogy megfékezze a buja testi vágyakat. És hát és ebben a jelentésében alakult ki aztán az a szokás, az utolsó képen, amikor hogy Anteros, aki egy érettebb fiatalemberként jelenik meg a későbbi ábrázolásokon, a kis Eroszt megkötözi a szemét, beköti, hogy ne tudjon válogatni, megköti, elveszi tőle a nyilait, és elégeti őket.
Tehát tulajdonképpen megfosztja hatalmától Éroszt. Megfosztja hatalmától, a képességétől az, hogy az emberekben visszályt keltsen azzal, hogy szerelemre gyújtja őket olyanok iránt, akik ezt nem akarják. És még egy utolsó képet, ezt megmutatom, ez Guido Reninek egy szintén Éroszt és Anteroszt ábrát. Ez ugye Érosz, aki éppen tűzre rakja azokat a nyilakat tartó tegeszt, amelyet a bekötözött szem és megkötözött Érosznak a figurájától vett el. Na, ez a megkötözött Érosz jelenik meg a Danaé kép. A képen, mint egy ilyen emblémája, vagy szimbóluma ennek az érzéki világ bűnösségének. Hát akkor most itt abba kell, hogy hagyjam. Azt hittem, hogy ma be tudom fejezni, de hát semmit nem tudok befejezni. Úgyhogy akkor jövő héten folytatom, és köszönöm az figyelmüket. 3 kérdés érkezett a távolból, igen, ha csak itt a közelből nincs. Ahogy gondolod, igen, a többiek jelenlétében szeretnéd megválaszolni? Hát ha van kedvük, akkor meghallgathatják, ha nyugodtan menjenek, hogyha Oké, Messenger. Az én telefonomra jött? Ahogy eddig is, igen, akkor azonnal továbbítjuk. Megnézem, elnézést kérek. Tehát azt mondja, igen. Időt szakítunk a válaszolásra is. Kérdés. A festmények és az egyéb alkotások rengeteg szimbolikával és jelentéstartalommal vannak tele. A festők ennyire képzettek voltak és felkészültek voltak klasszikus műveltség minden rétegéből, hogy képesek voltak ennyi jelenetet integrálni a képeikbe? Ezt kérdezi Csaba. Hát igen. Igen, a festészet az egy magas intellektuális tevékenységnek számított, és ebben a korszakban, amiről most beszélünk, ugye reneszánsz és fölfelé. Természetesen voltak olyan festők, akik ezekkel a képességekkel nem rendelkeztek, de valójában azok a festők, akik valamilyen igényt tartottak arra, hogy valamilyen magasabb státusba kerüljenek a művészetük világán belül, illetve a megrendelőik szem előtt, azoknak ezeket a dolgokat meg kellett tanulniuk. Természetesen olyan is volt, gyakran előfordult, hogy a megrendelő részletes programot adott a képekhez, amiket ő szeretett volna kapni. Ez ritkán fordult elő, mert a megrendelők sem voltak maguk sem, voltak olyan nagyon járatosak ezekben a dolgokban, de az tény, hogy pont Rembrandt korszakában már kialakul a festőknek egy bizonyos fokú autonómiájuk és önállóságuk abban, hogy mit csinálnak meg és mit hogyan csinálnak meg. És Rembrandt is azért tudott olyan módon újítani, ahogyan én próbálom ezt most itt ábrázolni, azért tudott olyan módon újítani, mert megvoltak ehhez a műveltségbeli és intellektuális képességei. Tehát ez meg volt a szabadság, tehát hagyták neki, tehát ez nem rontotta az ő hatásfokát. De tény is való, hogy ez egy magatrendű, a retorikával beszéltem az előbb, a retorikának az egyik funkciója az volt, a korabeli művészetem egyik funkciója az volt, hogy a művészetet, a képek művészetét, a képalkotás művészetét, a kézműves, gyalogos, praktikus szintről mindenképpen a szabad művészetek közé, a magas művészetek közé emelje be. Növelje a művészeteknek a presztízsét. Ennek a művészetnek a presztízsét, és hát ezt szolgálta. Következő kérdés Csabától: Rembrandt önarcképei és cselekvések, figyelnek, mit figyelnek? Ez túl nagy téma. Ezt nem tudom egy percben elmondani. Majd lehet, hogy előbb-utóbb erre sort kerítek. De egyébként van egy elméletem arra vonatkozóan, hogy ez a bizonyos dramatológia hogyan tudja drámai jelenlétként értelmezni a portrékat is. Ahol egyébként nem annyira az érdekes, hogy egy-egy portré, egy-egy ismert vagy megrendelő számára készített portré
az mennyiben volt drámai intenciókkal telt, de az igen, hogy az elbeszélő képekben, ezekben az amikről most beszél, az elbeszélő képekben vannak olyan emberi jelenlétek, olyan emberi viselkedések, amikor egy figura kinéz a nézőre. Poltjának az a tulajdonsága, hogy kommunikál, legalábbis a 17. századi Poltjának kommunikál a nézővel. És az, hogy egy figura hogyan kommunikál a nézőjével, az nagyon sokat mond el arról, hogy mit vár a nézőtől. És ha a kommunikáció az azt jelenti, hogy ha kinéz egy figura rám, akkor az olyan, én meg vagyok szólítva. És ha én meg vagyok szólítva, akkor nekem úgy kell viselkednem, mint akit megszólítottak. És például az egyik ilyen dolog, amit ilyenkor meg kell kérdezni, egy Rembrandti dramaturgiai logikában meg kell kérdezni, hogy miért engem szólított meg? Ki vagyok én a képe előtt, hogy velem foglalkozom, amikor neki megvan a maga világa, megvan a maga ügyei? Hogyan leszek én az ő érdeklődésének a tárgya? Mert ebből a dramaturgiai logikából ez keletkezik, hogy az ő kipillantása a nézőre, annak is van dramaturgiai funkciója. Illetve hát lehet. Na, tehát ez majd, de mondom, ezt nem tudom kifejteni. És az utolsó kérdés. Igen, még van egy utolsó. Igény volt Rembrandt dramatizáló elbeszéléseire, vagyis mi volt a művészi funkció a korabeli befogadók felül ennek a rembrandti esztétikai szándéknak? Hát ez egy jó kérdés. Nem tudjuk. Úgy értem, hogy én nem tudom. Ugye az is egy nagy kérdés, szóval hogy mondjam, tehát azt kell látni, hogy amit én itt most elmondandó vagyok a dramaturgiai gondolkodásról, ez egy utólagos 21. századi értelmezőnek a kísérlet, hogy racionalizálja azt, amit lát. Biztos vagyok abban, hogy Rembrandtnak magának, aki egyébként egy ilyen szempontból művelt ember volt, ugye latin iskolába járt, ismerte nem csak a mitológiát, ismerte az autorokat, a klasszikus autorokból is sok mindent kellett, hogy ismerjen. Tehát, hogy mondjam, ő egy értelmiségi volt. Tehát Arisztotelész poétikája a korabeli általános műveltségnek, ebben a humanista értelmiségnek, az általános műveltségének a része volt. Tehát nyilván nem közvetlenül a szövegeket nem olvasták, de azért sok mindent, kommentárokat, magyarázatokat sokszor előfordult a neve, meg is festett egy csodálatos képen Arisztotelész. Tehát, hogy így mondjam, de az, hogy ő Arisztotelész poétikáját alkalmazta van a saját felfizetését, és pláne úgy, ahogyan ezt itt most megpróbálom, ezt nem így kell elképzelni. Inkább úgy kell elképzelni, hogy volt benne egy ilyen nagyon természetes, spontán érdeklődés az emberi viselkedések iránt. A sztorikban az érdekelt, hogy valaki miért azt csinálja a történetben, amit csinál, és miért nem valami mást. És ezért van az, hogy a képeinek egy jelentős részében nem azok a főhősök, akiket a hagyományban, az ikonográfiai hagyományban annak tekintettek, hanem valaki, egy mellékfigura, egy mellékszereplő, vagy alárendelt szereplő, akinek a történet, hogy így mondjam, teológiai vagy egyéb igazsága szempontjából másodlagos a szerepe, és mégis drámailag érdekesebb figura, mint a főhős. Egyszerűen azért, mert érdekesebb ember. Az érdekesebb emberi szituációba kerül, és érdekesebb módon cselekszik. És ez a dramaturgiai érzék, egyfajta ilyen élet iránti fogékonyság, az eleven emberi viselkedések iránti fogékonyság. De nem fogadta el az ikonográfiai sablonokban rögzített szerepeket, meg a kifejezéseket, meg a hozzájuk rendelt magatartásokat, hanem érdekelt, hogy hogyan lehet ezt variálni, hogyan lehet ezt nyitottá tenni. És hát néha egészen döbbenetes dolgokat vesz észre. Ebből az következik, hogy döbbenetes dolgokra jön rá, hogy valójában mi történik egy ilyen majd jövő alkalom, most akkor kénytelen vagyok azt mondani, hogy a jövő alkalom, és ezt kell folytassam, mert szegény gondolatot ott hagytam, de ezért majd csak vissza fogok hozzátérni, szóval be kell ezt valahogy fejeznem, le kell kerekítsem ezt az okoskodást. Például a jövő alkalommal meg akarok mutatni egy olyan képet, az Emmauszi tanítványokról szól. Na azt például, hogy az Emmauszi vacsoránál mi történik, az egyáltalán nem egy magától értetődő dolog. És Rembrandtnak egy rendkívül eredeti, nagyon originális megközelítése volt arról, hogy szerintem ott mi történt.
Úgyhogy ezt a fajta belső tehát leginkább úgy kell elképzelni, hogy egy ilyen színpad vagy színház iránt érzékeny szerzőt, egy ilyen drámaszerzőt vagy színház rendezőt kell elképzelni, aki úgy nem egyszerűen átveszi a készen kapott témákat, és valahogyan szépen kiszínezi őket, meg fényárnyékkal azzal beborítja, és akkor jó napot, hanem szétszálazza a figuráknak a mozgását. Miért dönt úgy, és amikor mehetne másként is. És ezért van az, hogy például nagyon sok olyan képe van, ahol a művészettörténetük is hogy mondjam, tehát tanástalanok, mert sokszor vannak képek, nem lehet tudni, mit ábrázol. Mert az ikonográfiai szabályokat eléggé lazán kezelte, amire neki nem volt szüksége, azzal nem foglalkozott, és viszont egy csomó olyan dolgot emelt be a játékba, ami neki fontos volt, de amit meg a művészettörténészek nem tudnak kezelni. Szóval ez egyszerűen, hát a kreativitás az egy ilyen dolog, hogy na hát nem tudom, hogy ezt most nyilván semmit nem tudok megválaszolni kellő mértékig, de ennek köszönöm az érdeklődést. És akkor jelezném, hogy a jövő héttől kezdve élőadásunk már nem lesz, de jöjjenek nyugodtan, mert az előadásokat is meg kell tartanom, rögzíteni fogjuk őket, és közé fogjuk tenni a felvételeket.